A sivatag és a tevegelés után elindultunk egy mintegy 2 órás útra az Indiai-óceánhoz. Na, már a Hajar-hegység keleti oldalán, az óceán partján vagyunk. Szúr már a 6. században is kereskedelmi központ és útvonal volt Közép-Afrika és India felé. Mi most a keleti részén, Al-Aijakban vagyunk, a külső öbölben. Sétálunk a világító toronyhoz. Sokfelé vannak kecskék, tevék, egyéb állatok szabadon hagyva legelészni. Ez az egész országra jellemző. Itt városi környezetben kicsit furább. A torony maga nincs nyitva, de azért jó az öbölre a panoráma. Innen visszább megyünk egy kicsit, oda szembe a toronyhoz. Ez Al-Aidja kapuja. Kihívást jelent a hőségben, de felmegyünk a megfigyelő toronyba. Annó innen tudták ellenőrizni a teljes öblöt, a külső és belső öblöt is. Nem is olyan egyszerű a feljutás, mert egy tűzoltó létrán lehet csak felmenni a torony tetejére, de nehogy már kihagyjam. Ilyen a kilátás. Na, ha mindenki elszédült, akkor abba hagyom a körpanorámát. Szuper a panoráma, nem tudom mennyire meglepő ez. Mindig is érdekes a sivatagos, száraz terület és a vizes terület kettőssége, ami itt is jelen van. A belső öböl vízmélysége az árapály ingadozásától függ. Itt van egy kis árulás, ugyanis ez a rész Szúrban már másnapi felvétel, bár nem látszik a képeken. Az előző nap még elmentünk a szálláshoz, és ott óceánpartoztunk egy kicsit, meg fürdés is volt a vízben, és egy hajózás, mindjárt azt is mutatom, de előbb letudjuk a videóban Szúrt. Szóval másnap ide a hídhoz visszahozott a busz, és gyalog mentünk át rajta, mert a busz túl nagy, és a cél pedig ez a hajógyártó műhely és múzeum. A helyi tradicionális ománi hajókat készítik a mai napig, kicsit persze modernizálva, de mindig rendelésre. Általában turistahajók ma már, de más funkciójuk is lehet, mindig annak megfelelően építik meg őket, amit a megrendelő kér. Ebbe be lehetett menni, megnézni, hogy milyen. Jól látszik a szerkezete. Elsőre úgy hittem, hogy ez a hajó csak mutatóban a múzeum számára van itt, de nem, ezt is készítik valakinek, és ez speciál, tényleg turistahajó lesz. Ománban nincs annyi és megfelelő minőségű fa, amiből hajókat lehetne építeni, ezért azt mindig venni kell valahonnan. Ez általában India. A 2 kisebb hajó speciálisabb verzió, amiket a helyi hajóversenyekhez használnak. Minden évben rendeznek az országban hajóversenyt.
A valóságban ezután indultunk észak felé tovább, de most jön még az előző délutáni és esti program, a teknőspart. Az egész hatalmas terület valamilyen szinten teknőspart és öböl. A vízben látni őket, ahogy úszkálnak, bár felvenni vagy lefényképezni alig sikerül őket. A szállodának a saját dóhajóján megyünk ki a vizekre, és nem csak a hajózás és teknős keresés lesz, hanem ebéd is a hajón. Elég komoly menüvel. Szuper volt a kaja megint, és a csokis brownie süti meg különösen jól sikerült. Ez a Dao hajó például nagyon hasonló ahhoz, amit az előbb a hajógyárban mutattam. Elég nagy kört tettünk a part mentén, lementünk addig a csücsökig, ami tulajdonképpen az ország partvonalának a csücske keleten, és onnan dél felé indul a partvonal tovább. Milyen furcsa a természet, hogy ott ez fel sem tűnt, csak már itthon, amikor néztem a térképet és beazonosítottam a videó készítéséhez, hogy merre jártunk. Érdemes folyamatosan figyelni a teknősöket, hát ha látunk. Sokszor keresgéltük őket, és párszor kisebb-nagyobb mértékben láttuk is őket, például a fejét az egyiknek, ahogy úszik, de felvenni csak egyet sikerült a végén, úgy ahogy. A szálloda partján sok apró rózsaszínes kagylódarabka van, de rengeteg összesodródva. A hajózás után a legfontosabb dolog volt megmártózni a vízben. A hőfok tökéletes, homokos part, tehát mi baj lehetne. Néhány perc után elkezdett valami csipkedni. Itt egy, ott egy, nem tudtam mi lehet. Halra gondoltam, kiderült, hogy ez a kicsiny sárga közepű medúza. Állítólag fél évente sodrodnak erre egy-egy napra. Remek. Maradt a medence, ami az Indiai-óceánra néz rá. A kerti séta alkalmával látható datójapálma, kókuszpálma is, és sok más érdekes virág. Nagyon szép az udvar. Ez pedig valami ásatás kiállítása, amiket itt találtak annó. Az erőd persze csak dizájn, de jó pofa. Este elmentünk teknős lesőbe. Láttunk egy skorpiót is. A Ras Al Jeans teknős rezervátumba mentünk. Ez már délkeleti partvonalon van, lejjebb, mint amerre hajóztunk. UNESCO védelem alatt álló terület. Ami furcsa volt, hogy egy szálloda is van itt. Bementünk, és mondták, hogy várjunk. Egy jó fél óra eltelik, várjunk tovább. Miközben várakoztunk, kiderült, hogy az sem biztos, hogy látunk akár egy példányt is. A gondozók kimentek teknőst keresni, ezért kellett várni. További fél óra múlva kiderült, hogy oké, találtak, mehetünk. Kettőt is találtak, az egyik már befejezte a tojásrakást, a másik nem, de elég messze vannak egymástól, szóval csak az egyikhez kellene menni. Biztos vagyok benne, hogy zavarják a teknősöket az emberek, de hogy minél kisebb legyen ez a zavarás, korlátozva lett napi 300 főben a látogatók száma. Ma csak 2 csoport volt, miénk a második. Spanyolok voltak még mellettünk, többször is rájuk szóltak, hogy halkabban meg maradjanak csöndben, de nem igazán sikerült nekik. Még a telefon fénye miatt is rájuk kellett szólni. Tilos erős fényt, például a telóvilágítását használni, mert az akár meg is vakíthatja a teknősöket.
ezért a túravezető világíthat csak, egy ilyen pirosas fénnyel vakuzni is tilos. A kamerának szerencsére elég volt ez is, de pirosas lett a felvétel. Az első teknős figyelés után arrébb mentünk és vártunk. Felmerült, hogy mégis elsétálunk a másik tekihez is. Közben megpróbáltunk planktonokat nézni, amik kékesen világítanak a sötétben. Szabad szemmel láttuk őket, fantasztikus és érdekes volt. De a kamera sajnos szinte semmit nem érzékelt az egészből. Pedig olyan volt, mint egy filmben. Visszamentünk a tekihez. Nem mentünk át a másikhoz. Zöld teknős most rakja le a tojásait. Ilyenkor van tojásrakási időszak, majd nyár végén pedig a kikelési időszak lesz. Ezek a teknősök akár 2000 kilométert is úsznak a fészkelő helyükig, például ide. Egy felnőtt példány 80 és 120 cm között van, és a testsúlya 110-től akár 200 kg-ig is lehet. Csak a nőstény példányok jönnek ide, és 2-4 évenként raknak maximum 200 tojást. Állítólag azokból a tojásokból, amelyek közelebb vannak a vízhez, lesznek majd a lánytekik, amelyek távolabb, azok lesznek a fiúk. Ezt hőmérséklet függő nemi meghatározódásnak nevezik. Ha a hőmérséklet ingadozik, akkor az utódok a fészekből vegyesen lesznek fiúk és lányok. A kicsik majd valamikor júliusban kelnek ki, és indulnak hosszú útjukra, és majd felnőtt korukban térnek ide-vissza emlékezetből. Befejezte a tojásrakást, és elkezdte a homokot rátúrni a fészekre. A hangja nem hallatszik annyira be, mint amennyire sejtettem, hogy fog. Azt már nem vártuk meg, de miután ezt a fészket betemette, ás mellé egy másik, kamugödröt is, a fosztogató állatok megtévesztésére. Nagyon érdekes, tisztára úgy éreztem magam, mint egy David Attenborough filmben. Hihetetlen élmény volt a természetnek ezt a csodáját látni. A szálloda bejáratánál a plafonon még egy gekkót találtunk. Másnap reggel indultunk tovább a már korábban mutatott hajógyártóhoz, onnan pedig észak felé a part mentén. A Wadi Tivi Surtól kb. 160 km-re északra található, állandó vízellátása van, több tó is kialakult itt. A busz eléggé behozott a parttól a Wadiba. Itt van út, mert sokan élnek és dolgoznak a völgyben. Itt is locsolásos művelés zajlik, termesztenek banánt, mangót, papaját. Ez banánfa, ez papaja, ez mangófa és kicsiny mangók rajta. Nem sétáltunk azért túl messze tovább, egyrészt mert ott fürödtek a helyiek, másrészt a következő vadi fontos cél volt, és annak kellett elég időt hagyni. A Wadi Tivitől nem kellett sokat buszoznunk, a Wadi Shab egy szintén ismertebb ilyen jellegű meder. Talán a második legismertebb a Wadi Bani mellett. Kis csattogó hajóval vittek át a másik oldalra, ahonnan a gyalogút indul befelé. Az egyetlen gond vele, hogy sokat kell gyalogolni, elég nehéz terepen, köveken, vizen át, magasban, hegyoldalon, félbarlangban, és mostanra elég nagy lett a hőség, úgyhogy vigyázni kellett, hogy ne égjünk le.
Csinálnom kellett a fejemre pólóból egy fejfedőt, ami a nyakat is takarja. De a látvány magáért beszél. Hegyi oldalösvényeken kell haladni. Itt még régi barlanglakás maradványait is találtam. Ettől nem messze van egy erőteljesebb kanyar a mederben, nem sokkal utána következik a célunk. Vagy 45-50 percet sétáltunk befelé, mire elértük, na nem a végét, hanem ezt a fürdőhelyet. Változóan sekélyebb, mélyebb a víz, figyelni kellett nagyon, mert akár egy lépés és már nagyon mély a víz. Csúszós kövek, stb. A víz viszont szuper jó meleg, ebben nem élnek doktorhalak. Egy sekély vízfolyásig úsztam csak el, 3 öböllel arrébra, ott ki kellett volna menni a vízből a következő tóig elsétálni, de arra már idő nem igazán volt, mert elfoglaltam magam a víz alatti képekkel. Ez valami szuper hely volt, simán el lettem volna még itt egy kicsit a vízben, olyannyira, hogy csak a GoPro-val lett itt felvétel készítve, mert annyira el voltam a vízben. De indulni kellett tovább. Voltak kirakva kis ponyvasátrak átöltözni, de visszafelé elindultunk úgy vizesen, úgyis megszárad minden a 35 fokban, mire leérünk a kis hajóhoz. Még visszafelé más fényviszonyok mellett is készítettem pár felvételt. A Wadi Shabtól 30 km-re északra van a Bimmach Sinkhole. A Bimmach víznyelő védettség alatt áll, és egy elkerített parkban található Tivi és Muscat között. 50x70 méter átmérőjű, 20 méter mély árok lényegében, és a tengerparttól kb. 600 méterre van a szárazföldben. A helyiek Haviyat Najamnak hívják, vagyis csillag vagy meteorit kútnak. Persze nem meteorit miatt keletkezett, hanem a mészkövet a víz kivájta és beomlott a teteje. Lehet benne fürdeni, de a víz nagyon mély beljebb, állítólag a 91 métert is eléri. Ebbe csak a szélébe mentem már bele, nem tudtam visszavenni a fürdőnacit, és mert amúgy sem volt csak idő, csak egy kis lábáztatásra és a felvételek elkészítésére. Ebben is élnek a kis doktorhalak, rögtön jönnek csipkedni az ember lábát. Meglátjuk, mennyire látszik a felvételeken, ahol nagyon sötét színű lesz a víz, ott van a mély része. Ahogy az sem volt feltűnő, hogy szinte 9-est formáz a tó, a vékonyodó részen a barlang felé, ahonnan a víz jön a tóba. Innen indulunk a fővárosba, ami egy hosszabb út lesz megint.
Ebbe a részbe ennyi fért bele, így is hosszabb lett. Tartsatok velem a következő részben is!